Sziasztok! Sziasztok! A mai videóban két érdekes gyerekeknek szánt süteményt fogunk elkészíteni, nagyon jó pofák lesznek, az egyik jegesmedve pofit formáz majd, ilyet, mint amilyen itt a pulcsimon van, jegesmackot. A másik pedig egy kutyus lesz, egy szintén fehér bundájú kutyus, tehát azért lesz ugye mind a két állat fehér, mert ugye tél van, közeledik a karácsony, és hát ez a szín, ez jól megy most a télhez. Ráadásul ugye nem csak felnőtt állatok lesznek, tehát nem csak a jegesmackó és a kutyus mama vagy papa, hanem kölykök is lesznek, de igazából ne is szaladjunk előre. Most akkor mutatjuk is nektek, hogy hogyan készülnek. A nagy muffinokat fagyiskanállal, a kicsiket pedig kiskanállal szoktam a kapszliba adagolni. Kész is vannak a muffinjaink, hozzáfoghatunk a díszítéshez. A muffinok tetejét megkenhetjük bármilyen tortakrémmel, olvasztott csokoládéval, de felvert tejszínhabbal is. Én most fehér csokoládés tortakrémet és tejszínhabot használtam. A megkent muffinokat nagyszemű szórott cukorba vagy kókuszreszelékbe mártjuk, hogy a mi kis állatos muffinjainknak fehér bundája legyen. A kicsi muffinokkal, amik a jegesmackó és a kutyus kölykei lesznek. És a kutyus orrát fehér és fekete cukormasszából alakítom ki. Most a mackó füleit alakítom ki ezzel a golyós eszközzel. Az állatkák nyelvét piros és rózsaszínű cukorflitterből alakítom ki. Nem összerakni a jegesmackó mama pofiát. Most jöjjön a mackókölyök.
Íme a Jegesmackó család. Az egyik kutyus füleit piros cukorszívből rakom ki. Másik kutyus hosszú fekete lelógó füleket kap, amik szintén cukormasszából készülnek. Hát el is készültek a mi kis muffinjaink, hát csodaszépek lettek, tényleg. Nagyon cukik. Eljátszadoztunk velük egy darabig, nagyon sokat nevettünk, meg szórakoztunk közben, miközben készültek, nekünk nagyon nagy örömet okozott. Reméljük, hogy nektek is azt fog, hogyha kipróbáljátok majd otthon. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok. Ha gondoljátok, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, legyen szép napotok. Sziasztok! Sziasztok.